Üdvözlök mindenkit, jó napot kívánok! M3 autóparkban vagyunk, és ezt a gyönyörű szép tűzpiros Volkswagen Jettát nézegetnénk meg. Ugye ez egy szedán autó, és itt áll az M3 autóparkban. Van műszaki vizsgája természetesen, és korához képest szerintem meglepően szép állapotú, és nem csak szép, hanem ugye jó is a kocsi, de azt mindjárt meg fogjuk még nézegetni. Ezt a két oldalt, ha megnézzük, akkor épp és szép az autó, szépen csillog-villog ebben a kellemes tavaszi napsütésben. És a csomagtartót, ha megnézzük, akkor látjuk, hogy egy iszonyatosan nagy, rámolhatós csomagtartó sízsákkal ellátva. Tényleg hatalmas tér van benne, és rendfegyelem és tisztaság van benne. És amit látják, vannak itt benne cserélt alkatrészek, és megmondom azt, hogy azok micsodák. Szép zöld hővédő üveggel látták el a Volkswagen gyárban, és amit mi láttunk el, az pedig a kilincsek rajta, amint látják, ezek vadonatújak rajta, és itt a másik ajtón is látjuk, hogy nem szinte, hanem biztos, hiszen most szereltük bele. A belséről elmondhatjuk, hogy nagyon szép a belseje, és szépek az ülései, nincs kicigizve, nincs kiülve, van hátul a utasoknak könyöktámasz, és elektromos ablak is van benne, minden 4 darab ugye elektromos, és ezt meg is tudjuk mutatni, hogy ezek ugye működnek is benne, és látják, nagyon szépen és kellemesen nyitja az autót, és nagyon szépen zár ez az új zárunk. Úgyhogy büszkés vagyok a munkánkra, mutatom, hogy ez is új rajta ugye. No, ezen kívül akkor nézzük, hogy mit találunk itt még benne. 230.277 km, itt van 4 darab elektromos ablakunk, és akkor adok neki egy kis gyújtást. Könnyű a kuplung, és nagyon szépen jól indult a kis 1.6-os motorunk, és ha rájöttük a gázra, akkor hallják, hogy igen kellemesen veszi a fordulatot. Van egy CD rádiónk, ami itt van, és egy 5-ös váltó tartozik ehhez a 1.6-os motorhoz. Állítható magasságú itt az ülésünk, ami meg jól jöhet, és még egy extra, egy kézzel tekerhető tolótető van itt, mert a csillagos eget majd nézhetjük a szép tavaszi estéken. Ilyenek az ülései, elmondhatjuk, hogy ezek sincsenek úgy szétkoptatva, szép a belső kárpitozása, és akkor nézzük meg a motorteret is, hogy itt mit találunk benne. Sikerült félkézzel megoldanom. Ugye tudjuk, hogy az akkumulátor az jó, hiszen jól indította az autót, és így jár ez a kis 1.6-os motor. Itt sincs rajta ugye rozsda, csendes minden, éppen és szépen. Hűtő is úgy látom, mintha újszerű állapotban lenne, úgyhogy teljesen rendben van a szerkezet. Be is csuknám még ezt az ajtót, egy jó kis ellenfényben meg tudjuk nézni ezt az autót. Egy szépséghibája van ez a jobb első sárvédő, ezt látszik, hogy nem szakember csinálta. Ezen kívül mondom, az összes eleme épp és szép, és szerintem jó is az autó. Be lehet jönni hozzánk, és ki lehet próbálgatni ezt a szerkezetet, tényleg nagyon szépen mutat, kora ellenére tényleg szép az autó. Nem is ragoznám tovább, jöjjenek be hozzánk, M3 Autópark, Budapesten vagyunk, a Szentmelyét 90 számban, a 15. kerületben, a viszontlátásra.